Na hát sziasztok, srácok, és itt a Neptun. Itt lennénk egy újabb videóval, nagyon rég nem volt videó, elnézést szeretnék kérni, viszont most van időm videózni, és kedvem is. Eléggé rossz a hangom, azt tudom, mivel meg vagyok fázva, és a mikrofonom sem a legjobb, egyben szeretnék újat. Hát olvasni fogunk, szerintem semmit nem nagyon van. Ami nemet csináltam a világot, azt tudom máskor. Megnézzük, mit fogunk ebből ki. Na, hát itt is lennék. Szerintem itt legyen halkítom, és akkor itt is vagyok. Na, vágjunk már. Igazából ez lenne így az első dolog. Tudtas. Bárhogy nevethetjük. Hát akkor mondom, változik át. Némit, mivel ugye hátkor előtt nem kéne vigyázni magunkra. És igen, az előző videóban látható, vagy hallható szeretnek. Hát igen. Szeretem én tenni, hogy megtetszett, szóval most az, hogy milyen videóban illetve használni. Na, tehát akkor ezt gyorsan csináljuk, egy kívánok kéne haladni. De köszönöm mindent. Mondom, van erre valami jellegű dolog, és van is egy tök, hát így tököket kételen vannak, nagyon jó tudnak lenni. Később, ugye, hogyha felvünk toját is, mert ugye akkor tudunk belőle csinálni többkütét is, ami egyébként rengeteget tudták. Tehát az egyébként egy nagyon jó dolog. Elfelejtettem mondani, hogy egy pont 11-re játszom. Nem tudom, mikor vannak az újítások, majd meglátjuk. Majd ezt meglátjuk. Legyen még egy picit ide. És ezt akkor rákezdünk áskálózni lefelé. De hát ezt kell csinálni először legalább sorba. Oké. Na, hát akkor egy legalább egy jó 20 keletet be kéne gyorsan, mindig gyorsan meg kell is időni előtt lehetett éjszaka. Nem tudom mennyi pont ezt próbáljuk. Lehet, hogy lenne fészkemet hasonlata már. Így az első részben nem szerettem volna fészkemet betenni, de hogyha szeretnék, hogy írják a kommentben, mármint a tetszés jó ötletnek tartják azt, hogy nem fészkem a videóban. Mivel szerintem egyébként nagyban földom már egész videót, hogy miért az nem tudom, de igen, eléggé kevés van már ebből a sákáimból, de nem bajat. Valamint tegyünk gyorsan, hogy nem akkor tegyünk egy 30-at. Most már gyorsan, de nagyon gyorsan, és találtunk szerintem a 30-at. Mármint, de nem tudom, most vegyünk erre, hát igazából úgy itt majd még követtel, mint szóval. Úgyhogy most már ez a kocsák legyen, nem tudom, hogy azt nem kivágjátok. Ha nem, megyünk hol. Ide, a crafting table-ből, és akkor craftunk szépen nincsen egy kőkardot, egy kőbaltát, motor, és egy kemencét is. Na, ezek azért kellenek. Na, akkor mehetünk is, igazából le. És nem tudom, mit fogunk itt találni. Remélem, hogy találunk még több. Most is találunk, de még többször. Találtunk is még többször, rengeteg tényletet. Néha így szerintem majd azért mert nézek egy ugye? Azt már kb. Ezért mennyi időt eltől a videóból. Ezek ilyen kis 10 percesek lesznek először, még ezek is hátulra. És később, nagyon később, lesznek ilyen 15-16 20 perces. Ha amennyit szeretnénk, csak tényleg meg kommentben, hogy egyáltalán folytassanak. Mert lehet aztán nem jön meredtek ez a hardcore-os stílus. Na, de mindegy.
Akkor pedig menjünk itt tovább, és akkor szerezzünk némi pusit. Oké. Akkor... Igazából... Jaj. Oké, meg a szép kis termünket. És akkor igazából én csak újra megnéztem, az én szeretem meg mindent. Úgy is le fog állni egy idő múlva, tehát tök mindegy. Pillanatosan egy időt. Tehát most így gyakran pillanatok, mert csak egy 10 perces kis bevezető, hogy legyen ilyen. Tehát még azt mondjuk, hogy földön kívül minden dolgokat csinálni. Mert itt nem ilyen tehén húzó, hogy földön. És akkor szeretném mindent javul. Meg már ami minden igaz, gyerekkel majd találunk újra már is. Elméletileg. Én azt nem tudom, hogy biztos. De ugye mivel már egy pont 15-nél lehet találunk rá. Mondjuk nem tudom az olyan jó, mert igazából csak gördülök, mert megfajnak. Amit számít őket. Mert ugye kapkodnak. Kemény félszívet tudnak követni, vagy nem tudom menni. Ami amúgy nem annyira nagy, csak hogyha vagy itt seregrát, akkor így gyorsan el lehet látni. Nem tudom. Az a lényeg. Nem tudom hova menjünk, de igazából már ki szeretném mondani, hogy későbbiekben hol lakunk. És nézem, hogy itt fog mi állani. Én errefele szeretek szerintem lakni, már én nem tudom. Megnézzük itt a hegység oldalát. Igazából ott lakok, ahol fogunk lakni. Ez nagyon értelmes volt, úgy értem, ott fogok lakni, ami közelebb van, mert talán szépen találom. Ott akarok majd lakni. Mondjuk ott is elég szép, csak nem tudom, hogy nem nagyon volt szavanna. Ról csúnya. Már én nekem nem tetszik meg. Mert így az 1.11 is azt mondta, vannak ilyen tájhúzók, nem tudom miért, de vannak így alárátok a föld televek, vagy csak szület a játék. Igen, ez jelenleg egy kanyar, szóval lesz mondjuk majd menni. És mondjuk nem most, mert vagy igazából nem megyek én most, mivel miért nem látnék le most. Na hát akkor megszerzik az első vasaikat, majd ez izgalmas rész. És lassan még a videónak ugyanúgy áll egy sor kezdők le. Mármint az első nagyon jó. 8 másodban csinálom. Mondjuk tekintve arra, hogy gyakorlatilag még semmi nem van itt, de nem mondom. Jó, én erre nem fogok elmenni. Igazából még egy van egy tevéske, vasacska. Tevéske, tehát mi a tevéske, mert már lehet, hogy meg lesz itt. Sőt, biztos. Vagy lesz a húz? Nem lesz meg. Na nem baj. Ez most elég sok. Van ugye egy felső része. Jújjúj. Na ó, meg is lesz tudás. Achievement. Jó. Nem megyünk most arra, mert onnan jött a zombik, tehát arra most nem megyünk. Beteszünk mind kaját sülni. Igazából itt még nincs színem, de búcsúzom tőletek. Ez a videó egyelőre ennyi lett volna. Várjátok a folytatást, azért egy like-ot, iratkozzatok fel, és írjatok kommentet, hogy legyen egyáltalán egy videó, legyen készkem is úgy. Rossz a mikrofon, biztos rossz a mikrofon, tehát most arra nem tetetek, majd igyekszem kijavítani a következő videóban. Viszont akkor írjatok kommentet. Ezt az voltam. Sziasztok!